Sziasztok srácok! Itt vagyunk egy újabb videóban, és akkor látható, hogy Minecraftozni fogunk. Nem akar miért, mert nekem van egy pályám, ami az a kreatív mód. Igen, itt kreatívval építek. És most meg akarom mutatni nektek, hogy miket építettem. Úgyhogy cserberülhetsz a pigének, azt tudtam. Na, igen, meg akarom mutatni nektek, hogy miket építettem. Pontosabban. Úgyhogy töltsön be, és akkor mutatom is. Na, töltsön be. Igen, képernyő. Na, hát igen, még teljesen nem fejeztem be. De most azt fogom a videóból befejezni. Jaj. Na hát igen. Először is, akkor már ha itt vagyok, hát ez egy hotel akar lenni. Na, nem itt van a bejárató. Jó, a másik oldalon. Itt van. Igen. Na hát akkor be is jöttünk a hotelbe. Itt van a recepció. Itt lehet majd ezeket kivenni ilyen szállásokat. Jó, itt be lehet jönni. És akkor itt vannak olyan, hogy takarítószertár kulcsa, első szoba kulcsa, másik szoba kulcsa, harmadik szoba az a gamer, van a negyedik, 4 személyes szoba. Jó, és akkor mindegyik ládában ez van beletéve. Van itt az ebédlő. Ja. Van a mai menü, gulyásleves, rántott hús, desszertek, tiramisu, torta, stb. Üdítő, kakó, limonádé, szörp, sima víz, kávé, limonádé, fajta bodza, citrom, lime. Ilyen fajták vannak. Na, igen. Menjünk feljebb. Na. Minecraft. Itt van a honyaszoba. Nincs kiírva. Első szoba. Van itt egy hűtő, mikró, kávéfőző, egy ágy. Itt nagyon szép a kilátás innen, majd azokat is megmutatom. Itt egy kanapé, ládában nincs semmi. Semmiben nincs semmi. Itt az első szoba. Elmegyünk a másik szobába. Hát itt is van, hát egyben be lehet rendezni. Ládában úgy nincsen semmi. Na. Igen, itt a takarítószertár, ezt most nem fogom megmutatni. Igen, hát itt van a 4 személyes. Kanapé, hűtő, minden van itt. Jó, hát menjünk a másik szobába. Jó, hát az 2 személyes, most itt a gamer szoba, amivel beszélek, gép is. Hát a PC meg laptop. Jó, hűtőkben nincsen semmi. Menjünk feljebb egy szintet. Igen, és ez a befejezetlen rész. Hát igen, ezeket én nem csináltam meg úgy. De még ilyenek vannak itt. Kanapé. Viszont átjövünk a másik szóba, és innen is nagyon szép a kilátás. Most. Innen is nagyon szép a kilátás. Ugyanolyan szobák amúgy. Minden. Na, a hotellal készen vagyunk. Most én itt ki fogok repülni szépen. Na, és akkor menjünk. Hát, én azt így most ennyire tudtam megcsinálni. Hát, ez nem tudom, mi akar lenni. Ez egy szerelőgarázs, vagy nem tudom. Szép. Hát igen, ez ilyen tök szép. Már ennyi pénzt gyűjtöttem. Igen, itt vannak ilyen szerszám, itt is van. Hát itt is van, itt szerelő szerszám. Meg ilyenek. Na.
Na, igen. Igen, hát ez volt a régi házam. Itt a telefonom benne. Ez viszont a régi házam, mert ezt építettem. Hát ez viszont egy kis ilyen, hogy lemegy, és akkor be tudsz jönni. Egy kis tűzes hely. Jó, kimegyünk. És akkor még, ha kíváncsi vagytok, akkor még ezt is mutatom, mert itt kocsi bejárul. Mert itt a kerítésről senki nem tud felugrani. Kivéve a pókát, az felmászik. Na és itt van, még a templomot is ma fogom nektek mutatni. Igen. Hát itt van egy kis tévé, de ezt most nem akarom bekapcsolni, akkor nem fog kikapcsolni. Na, hát akkor itt van az étkezőm. Igen, ilyen lámpa is van benne. Hát igazából így néz ki az egész. Igen, hát ez ott a szobám. PS5, meg Xbox van ott. Hát igaz, igen. Na, igen. Igen, akkor menjünk a templomhoz. Mert a templomot gondolom mindenki kíváncsi. Igen, hát most így tudtam megoldani a mikrofont, sajnálom. Igen, itt majd is vetszik a pabacsot, itt van a minisztrás, majd így van hozzá a köpeny is. Na igen, itt van a külső, itt van a papbácsa széke. Igen, itt kell lejönni majd. Itt van egy. Igen, van ilyen, itt is van. Igen. Jaj. Na igen. Hát így néz ki alapból a templom. Jó magas. Majd az orgonát még megcsinálom. Ma lesz külön videó róla otthon, ahol csinálok. Na. Hát igazából ennyi lett volna a videó, mert megmutattam mindent, amit építettem. Igaz lett kevés. Ja, ezt még nem mutattam meg nektek. Ezt még sajnos nem. Igen, 2 bejárata lesz, ezt nézzétek el. Hát igen, itt egy bolt akar lenni. Majd. Még ezt is befejezve, majd itt lesznek a kasszák, meg minden. Igen. Kassa, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, 6-os. Igen. Vagy csak 5-ös igen. Mindegyikben van gyémánt. Ezt most így megmutassam egyesével. Ebbe is van. Ebbe is van, az elcsúszott. Ez a legnagyobb kassa. Ebbe több gyémánt van. Majd önkiszolgálót is gondolok csinálni, majd azt is akkor majd így live-olok itt gyúrok, meg ilyenek. Igen, hát majd itt, ha azt akarjátok, megmutathatom nektek, hogy ezek micsoda. Na, én nem tudok kimenni. Igen. Ha akarjátok, de ez így nyílik így az egész. Látható, hogy akkor várj, inkább én tudom. Igen, így nyílik. Meg van egy másik, gyorsan bezárom. Van egy másik ajtó, másik oldalon. Ja, nem itt. Amit csak ezt írjuk ki. Ez ilyen nem tudom micsoda. Itt is be lehet jönni meg ki. Na, hát akkor igazából ennyi lett volna ez a videó. Ha akarjátok, akkor csoportossatok egy lájkot, iratkozzatok fel, mert akarom érni a 15 feliratkozót, meg vagyis legalább a 10-et, utána a 15-öt. Igen, és csoportossatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Bevagoltam, nem tudom, hogy miért. Mi történt? Ja. Kérlek, iratkozzatok fel. Please subscribe, kérlek. Ha nyomtok már egy lájkot, ezt fogom csinálni. Meg foglak tapsolni titeket. Meg ha nem, akkor goodbye a csatornáról. Na, igen, ennyi van az videó. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Szia! Sziasztok!